Anyám szerint ne beszéljek erről, a boltban is fülek vannak. A pénztáros úgy néz, mintha minden mondatnak ára volna. A falon egy repedés, pont olyan, mint ez az ország, csak erre legalább nem mondják, hogy nemzeti szuverenitás. A tévében megint ugyanaz az arc, ugyanazzal a belénk szokott hanggal szuggerálja, hogy félni tulajdonképpen hazafias dolog. És mi csak ülünk ebben a húzatban, valaki mindig nyitva hagy egy keleti ablakot. Mondják, hogy béke van, de közben belül háborúznak velünk. És mi csak állunk ebben a fényben, ami inkább kihallgató lámpa, mint napfelkelte. Mondd, ez még ország, vagy csak egy szépen berendezett félelem szoba? A gyerekekre hivatkoznak, mintha tényleg láttak volna gyereket sírni. Nem plakáton, nem kampányfilmben, hanem éjszaka 2-kor igaziból. Valaki megint kegyelmet kapott, valaki megint túl közel állt a tűzhöz, valaki megint véletlenül rokon, véletlenül belül, véletlenül fent. A város fölött lámpák égnek EU-s pénzből, szép szabályosan, csak az árnyék nőtt nagyobbra tőlük, nem a bizalom. És mi csak ülünk ebben a húzatban, valaki mindig nyitva hagy egy keleti ablakot. Mondják, hogy béke van, de közben belül háborúznak velünk. És mi csak állunk ebben a fényben, ami inkább kihallgató lámpa, mint napfelkelte. Mondd, ez még ország, vagy csak egy szépen berendezett félelem szoba? Lehet, hogy figyelnek, lehet, hogy csak megszoktuk ezt a testtartást. Lehet, hogy nem is lehallgatnak, csak már magunktól beszélünk halkabban. Lehet, hogy tényleg ez a béke náluk, mindenki kicsit fél, mindenki kicsit hallgat, és tapsol valami távoli erkély alatt. Mindig kell valaki kintről, mindig kell valaki a sötétből, hogy ne vegyük észre. Kiáll bent a nappaliban, sáros cipőben, és közben Moszkva felől bejön az a nehéz olajos szag. De azt mondják, ne aggódj, ez csak a függetlenség illata. Én megállok a konyhában, mezitláb kezemben, egy repett bögrével, és arra gondolok, ennyi hazugság után milyen szó marad még tiszta. És mi csak ülünk ebben a húzatban, valaki mindig nyitva hagy egy keleti ablakot. Mondják, hogy béke van, de közben belül háborúznak velünk. És mi csak állunk ebben a fényben, ami inkább kihallgató lámpa, mint napfelkelte. Mondd, ez még ország, vagy csak egy szépen kifestett félelem szoba? Anyám szerint ne beszéljek erről, de valakinek egyszer mégis ki kellene nyitni az ablakot, nem keletre, hanem kifelé.